Na, hello és sziasztok! Itt leszünk egy videóba MC Zotyival. Sziasztok! Na, fel is veszik a szettet és fogunk cicázni. És az a jó, nem laggolunk. Na. Én megyek erre. Te is jössz? Aha. Két OP-ja volt. Ezt nézd. Két OP-ja volt ennek a kapujának. Az Joe. Super drop. Gyorsan berakom, addig fedez. Várj, van Ender Pearl, olyan kemény, akkor el tudjuk menekülni. Akkor csak. Akkor bejöttem gyorsan, hogy lobby vagy olyan. Spawn. Nem tudom. Mondd meg, hogy. Itt van Kenshi. Meghalt. Kenshi. Attól félek, hogy jönnek kemények, vagyis hát nem annyira kemények, és akkor hátra kettővel lelöknek. Na, szerintem. Nem látok itt senki erőset, úgy látszik. Úgyhogy nem kell reszketni. De Foxedix. Hát, Foxedix. Boxer meg Kenshi kicsit. Várj, ez az enyém, ez az enyém. Nem. Neked van ember? Kenshinek meg elfogyott a diaszettje. Kinek? Kenshinek. Azért nem jár diába. Na, van 5 diaszettem. Hát, ha veszetek. Én egy pottal vagyok, és 6 OP-val. Ja, azt hittem már. Na, menjünk akkor már szigetre. Már láttam, hogy te elfutottál tőlem. Aha, menekülök. Ki jön? Szoborra mentél? Nem, szobrom van a gyerek. Gyászkodok. Sky. Hol van? Oda, de én nem megyek. Gyere utána. Nehogy cserben hagysz. Max ott van Milánka. Ja, az meg tímesen. Keldi a csizma. Nagyon kopott a csizma. Foxilix szettjébe vagyok. Vox az jó fiú. Na. Egy perc is jövünk. Na, tovább is megyünk, ezeket a két bulyákot kinyírom. Maxert Max leökölt. Bár én viszek egy ilyen lelökös kardot magammal. Vagy nem, azt majd tartalékszem. Szaró helyzetben voltam. Van egy hátrás kardod? Nagyon hátrás kell? 2-es max. Akkor meg Súlyt 4, hátra 2 megfelel. Na, az pont jó. Az nagyon lelkös. Kilököm maxert. Mert még a súlytás is lök, meg még van hátra is rajta. 2 OP-t viszek magammal. Na, Zoltán feljött. Zoltán. Az jó. Visszavisem. Nekem meg nem. És le is csatlakozott. Norbi CR is. Na, hol vannak ezek a pulyák? Pulyák. Pulycsik. Na gyere, akkor menjünk egy szigetre. A menő a köpenyed. Kösz. Szép, nem? Aha. Arany van meg. Meg vagy masim. Gyere, team. Gyere. Ki az? Ne. Az anyád. Jó, anyukára. Ne fuss le. Ja, köszi. Nem akartam eléd bejönni, nehogy lelök. Hát mondjuk volt Enderpearl-öm, beopéztam volna, aztán sikerült földobnom. No, de én simán feljutok, az olyan. Jaj, ez easy. Ja, hát az easy. Csak hozok kaját, nem kell bejönnöd. Én megnézek egy szigetet, ahol vannak gyerekek. Akkor go a kedvenc sziget, ahol mindenki jár. Macska! Macika. Ott nincsen maxer.
Hát nem látom most éppenségben Hát szerencsére. de a Szilafko. Amúgy Gazentor szövésem, de ha ő is bánt engem, akkor kinyírom. Nekem szövésem a Gazántól. Mindig elfut. Aha, de a Szilafko szerintem. Ki jobb volt? De a Psi. Delta. Aha. Ahol Az is tímes. Delta az ki. Igen, amúgy tudtad azt, hogy Fox Race tud ütni. Aha, tudtam. Főleg amikor van az a hátra kettős bot, tudod, akkor diásokat szokta szivatni néha. És akkor megkérdezi, hogy milyen cuccokban. Az mindig azt mondja, hogy Grade 4, aztán tőle lemegy, aztán kiderül, hogy ilyen jó szar. Hát igaz. Bár csak kiarom, hogy vidi van, hogy legyen már valami. Na, gyakos. Nem tímes az. Neked? Hát, nem tímesem. De Valaki kemény jön, akkor én eldobom az Ender Part. na, dobd el. Ezért hiába írják ki nekem, hogy lov csak menekülni tudsz. Jó, hogyha most lenni full diába, akkor te győznéd le. Ők reszketnének. Na. Na legyen már egy fight. Legalább egy. Most hány percesre akarod a videót? 5. Vagy 6. Nem tudom. 5-6. Amúgy nem ez az első videóm, ez a 6. Csak még nincs feltéve. Ez mennyit sebez? Konkrétan be voltam aranyalmázva és semmit. Ne engedd le rá. Ne engedd őtet érni, az egy kisjány. Leesett. Maxel. Playereket, gamereket, te hülye. Na, én elbúcsúzok tőled. Oké, ezek már... Ismer engem. Azt hittem leesett. Csá, Zocsi. Te észre se vettem, hogy te MC Zocsi vagy. Vagyis Zocsi, nem MC Zocsi. Hát most azt akarni, majd később jövök föl, mert hát... Na mindjárt lássuk Van egymást. Na gyerekek, itt vagyunk. Itt van Oscar, ellenem. Legalább ki kéne... Oscar az nagyon kemény gyerek. Hekkel, úgy látszik. Te bazd meg, csak... lökjél ki, nem fog sikerülni. Egy kis PvP már van a wiki-ben, mi? Bazd meg, erigy már ki. November, ennek is tiszta konkrétan van. Március nem lehet. Na, lökjél ki, hajrá. Hát gyere, segíts már. Hol vagy? Na, kígyó, vagyis a macska. Lökjük már ki. Nem, ez nagyon hacker. De ki az? Ki van ott? Oscar. A Steam-esen. Ma ne, viccelsz. Ne viccelek. Ne reszkes már be. Akkor csak legalább üsd meg. Na, ne, bazd meg. Ki fog lökni. Meghallom. Dránka. Nem tudom lelökni, mert hacker. Na, csá, mentem. Kösz. Megölted? Hát nem, inkább ő lökött ki engem. Na, ennyi is lett volna a videó. Na, és csá.